Na szevasztok, ez egy vlog videó, és itt vagyok hát egy jó helyen. Hát igen, ez itt egy ilyen szép kis hely, és túrázok, és éppen megyek hazafelé. Ez egy ilyen kis blogocska, még hazafelé sétálgatok. A garázsban már nem nézek be. Jó van, egyébként Walter csatorna, The Game Father, ezt mondanak. Kik itt vannak mögöttem? Most a bokortól pont nem látszottak. Velük voltam eddig, és ők is palotaiak. Hát ismerem a haverjaim. Hát csináltak volna egyet is, de olyan kős Patrick Spencer, hogy nem engedi. Bár igazából ennek mindegy. Na, szóval, még hazafelé sétálgatok. Addig észrevettem egy olyan különös tényezőt, hogy szaridő van. Na hát most ez azért van, mert egy Vápolt egy ilyen egészen, hát hogy is mondjam, felvillanyozott kis hely. Igaz, egy kis ilyen, hát nem falu, biztos, város. Hát esőnek nem eső, de érdekes, hamarosan már nyár kezdete. És ahhoz képest szaridő van. Ehhez sok hozzáfűzni való nincs is. Csak ennyit akartam mondani. Annyi! Csata kiáltás. Igen. Ezek a gyerekek is jönnek már visszafelé. Úgy ezt ki megmutták a dolgot. Hát én is lépek hazafelé, de anyám biztos le fog cseszni azért, mert megint csak későn indultam hazafelé. Úgyhogy nagyon fuck lesz, na mindegy. Az a lényeg, ez lesz az első blog videó, és még nincs végre, ne aggódjatok. Na, hát erről lakom. Hát nem erre lakom, egy kicsit lejjebb. Aki Várpalotai, az már csak ismeri a környéket. Már aki Tésidombot ismeri. Aki ezért majd mit tudom én, vagyis hogyha tetszik ez a videó, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok. Bocsánat. Na mindegy. Tehát, igen. Ez benne is van abban, hogy sok minden nem látható ezen a városrészen, ugye? Nem jönnek, úgy néz ki visszafelé. Na,